Köszöntöm a Cikádor magazin nézőit, Kutni Gábor vagyok, mutatom röviden képekben mai magazinunk tartalmát. Nehéz év vár a városra. Nehezedik a helyzet a szociális szférában. Támogatják a felsőoktatásban tanulókat. Gondok a közvilágításban. Exotikus állatokkal ismerkedhettek a gyerekek. Komoly anyagi nehézségekkel kell szembenéznie Bátaszéknek is 2023-ban, mondta a település polgármestere. Az energiaköltségek, a bérek és a szolgáltatások árának emelkedése miatt nehezebb összeállítani az idei évi költségvetés tervét. Az már látszik, hogy a tavalyi 1,6 milliárd forint korán sem lesz elég 2023-ban. Mint az országban szinte mindenhol, Bátaszéken is az egyik legfontosabb januári teendő a város éves költségvetésének összeállítása. Ezen dolgoznak most a Tolna vármegyei településen is. Nem januárban kezdtük természetesen a felkészülést, hiszen már az elmúlt év végén hozott a képviselőtestület egy sor olyan döntést, ami már befolyásolja a 2023-as önkormányzati gazdasági évet. De az év első hetében kaptuk meg azokat a konkrét számadatokat, hogy a városunk mekkora összegi állami támogatásban részesülhet most 2023-ban. Ezek a számok még természetesen változhatnak, hiszen a minimálbérből és a garantált bérminimumból történő emelkedésre vonatkozóan később részesülhetnek az önkormányzatok támogatásban, illetve még nem tudjuk, hiszen az 5 és a 10 ezer fő település közötti települések még nem értesültek arról, hogy adott esetben részesülhetnek-e visszamenőleg 2022-es költségnövekedésből, energiaköltségnövekedésből adódóan bármifajta kompenzációra. Tehát még vannak nyitott kérdések, de már elkezdtük az önkormányzati költségvetést befolyásoló elemi költségvetéseknek az összeállítását is. Mivel Bátaszék több településsel is partner kapcsolatban van, így a közös önkormányzati hivatal működésével kapcsolatban az érintett falvak vezetőivel is egyeztetett már, elsősorban a bérkérdésekről. Látjuk, hogy jelentős költségnövekedéssel kell kalkulálnunk 2023-ban. Elkezdődtek a társulásoknak a költségvetés összeállításai, itt is drasztikus költségnövekedésekkel találkozunk. Dolgoznak a gazdasági társaságok vezetői is az üzleti terveknek az összeállításában. Ugye nekünk két gazdasági társaságunk van, mint önkormányzat. Egyik város üzemeltetéssel foglalkozik, ott a legnagyobb problémát a tanúszoda működtetése fogja okozni majd 2023-ban, hiszen tudjuk, hogy 70 millió forintot meghaladó költséggel lehetne üzemeltetni a tanúszodát. De a Marketing Kft. Költségvetés összeállítása is tartalmaz hát jelentős költségnövekedéseket, hiszen ha rendezvényt akarunk szervezni, ott már látjuk, hogy dupla áron érkeznek adott esetben azok a vendégek, akik szórakoztatni tudnák a nagy érdemű közönséget. Tehát összességében látjuk, hogy komoly anyagi nehézségekkel kell szembenézünk 2023-ban. Igyekszünk természetesen egy olyan költségvetést összeállítani, ami lehetőség szerint megtartja azokat az értékeket, amit az elmúlt években, évtizedekben sikerült a város életébe behozzunk és működtessünk. De arra is törekednünk kell, hogy a költségvetési egyensúlyt azt fenntartsuk. Így lehet, hogy bizonyos területeken azért áldozatokat kell majd hozzunk, hogy 2023-ban is működőképes lehessen az önkormányzat. A város 2022-ben nagyjából 1,6 milliárd forintból gazdálkodott. Ezt a számot bőven el fogjuk érni, sőt ezt meg is fogjuk haladni. Első körön, ahogy most ezeket az elemi költségvetéseket megnagyolva összeállítottuk, azért látjuk, hogy olyan 100 és 150 millió közötti működési hiány van jelen pillanatban a számokban. Ebben kell lefaragásokat, kompromisszumokat kötni, hogy az egyensúlyt fent tudjuk tartani. A 2023-as költségvetést az év első testületi ülésén, február elején tárgyalják majd a képviselők. Egyre nehezebb a helyzet a Bátaszéki Családsegítő Központ működésében. A megélhetési gondok olyan rétegeket is elértek, akikkel eddig nem volt kapcsolata a szakmának. Emellett a megnövekvő energiaárak is nehézé teszik a mindennapi működést a négy telephelyen dolgozó ellátó számára. Minden évben elhangzik, hogy az adott időszak nehezebb lesz, mint amit magunk mögött tudhatunk, de erre az évre ez még nyomatékosabban igaz lesz. Olyan folyamatok játszódnak a szemünk előtt, amelynek hatásai nap mint nap érződnek a munkánkban, mondja Borosné Simon Zsuzsanna intézményvezető. Én azt látom, hogy nagyon nagy a bizonytalanság.
jelen helyzetben. Ugye most pont a költségvetés, az intézményi költségvetés összeállításán dolgozunk most már hosszú ideje, és hát lassan körvonalazódnak ezek a számok, és hát bizony ezek nem mutatnak, azt gondolom, hogy túl jó irányban. És azért, hogyha megnézzük az intézmények működését, akkor én itt egy nagyon nagy bizonytalanságot látok. Ez részben a közüzemi díjak emelkedéséből adódik, a gondozási központ 4 telephelyén jelentősen megnövekedtek a kiadások. De ugyanez a bizonytalanság mutatkozik a kliensi köd életében is. Épp a kollégákkal a múlt héten volt egy szakmai megbeszélésünk, ahol ők is felvetették azt, hogy látjuk azt, hogy a klienskör helyzete, illetve a mentális és pszichés állapotuk az teljes átalakulóban van, és azt kell, hogy mondjam, minden pozitív irányban. Tehát azt látjuk, hogy akik hozzánk jönnek, ők feszültek, ingerültek. Ami nem nagyon volt nálunk jellemző, az az agresszivitás, de most találkozunk ezzel is. És itt figyelnünk kell arra, hogy a kollégák ugye ezeket az adott helyzeteket hogy kezelik le. Tehát azért ez egy nagyon-nagyon összetett szakmai munka. Igyekszünk maximálisan segíteni, de most kezdjük azt látni, hogy az a középréteg, aki munkát vállal és bejelentett munkája van, ők is egyre nehezebben élnek, egyre nehezebb a napi megélhetésük, a gyermekeknek az ellátása éppen azért, mert a közüzemi díjakat, illetve az élelmiszer áremelkedésből adódó költségeket nagyon-nagyon nehezen tudják előteremteni. Ez azt jelenti, hogy több olyan páciens is lett a gondozási központban, akik eddig biztos anyagi körülmények között tudhatták magukat. A másik érintett kör, mondja az intézményvezető, az időseké. Nagyon-nagyon nehéz a szakmai segítségnyújtás, mert sok esetben ugye mozgásában korlátozottak, illetve ágyhoz kötöttek, önellátásra részben teljesen képtelenek, viszont nincs mögöttük egy támogató környezet, nincs mögöttük egy segítő család. Ez teljesen mindegy, hogy miből adódik, ezt most nem részletezem, de egyedül maradnak. És bennünket keresnek meg, és bennünk látják majd azt a megoldást, amire nekünk szükségük van. Ugye mi alapellátás feladatot látunk el nappal intézményként, tehát munkanapokon ugye az adott munkaidőben tudjuk őket a házi segítségnyújtásban segíteni, viszont ott marad a fennmaradó idő. Egy ágyhoz kötött embernél ugye nagyon összetettek a feladatok, sokrétűek. És ahhoz szükség van arra, hogy bizony este is valaki oda menjen, hétvégén, ünnepnapokon is valaki nyújtson segítséget. Megpróbálunk ebben is áthidaló megoldásokat találni, próbálunk külső gondozókat bevonni a feladatellátásba, de ugye ez természetesen már az ellátott és az ő kettőjük segítségnyújtási feladatellátási kompetenciája, tehát az ő megállapodásain nyugszik majd ennek a feladatnak az elvégzése. A jelenlegi helyzet az, hogy nagyon szükség volna egy idős otthonra, de ennek lehetőségei nem láthatóak egyelőre. Megnehezedett ugye a szakellátásban lévő intézményeknek is a működtetése. Több intézményt már be is zártak, ugye ott is felszabadultak akkor a eleve ugye a munkavállalók, illetve megszűntek a férőhelyek. Tehát éveket kell várni ahhoz, hogy bekerüljenek a szakellátásba, és ugyanezt tudom elmondani azokról, akik esetleg fogyatékkal élnek, vagy pszichiátriai kezeltek, és nekik is szükségük van a szakellátásban történő elhelyezésre. Megpróbáltunk már minden szakmai fórumot, vonalat megkeresni ez ügyben, és hogy nem tud haladni ez a dolog, de én itt is optimista vagyok, és bízom benne, hogy minél előbb tudunk az ő helyzetükre is megoldást találni. 4 millió forintot különített el a képviselőtestület arra, hogy idén is támogassa a bátaszéki felsőoktatásban tanuló diákokat.
A hozzájárulás mértéke 10-15 vagy 20 ezer forint lehet havonta, attól függően milyen oktatási rendszerben és milyen eredménnyel tanul a diák. A pályázatokat február 10-ig adhatják le azok, akik élni szeretnének ezzel a lehetőséggel. Idén is támogatja a bátaszéki önkormányzat a településen élő felsőoktatásban résztvevő diákokat. Ennek feltételeiről beszélt stábunknak dr. Paksi Firle Anna, a város aljegyzője. Bátaszék város önkormányzatának képviselőtestülete 2021-ben egy felsőoktatási tanulmányi ösztöndíj alapítása mellett döntött. Azóta egész jól működik ez a program. Tulajdonképpen a bátaszéki lakóhelyű hallgatóknak kívánnak ezzel segíteni, aki bátaszéken állandó lakóhellyel rendelkezik, és a felsőoktatásban végzi éppen a tanulmányait, azoknak a tanulmányaival járó terhek viselésére valamilyenféle anyagi segítséget nyújt a képviselőtestület. Ennek a feltételei, hogy bátaszéki állandó lakóhelyen rendelkezzen a hallgató, 30. életévét még nem töltötte be, alapmester vagy osztatlan képzésen kell tanulnia a magyar felsőoktatásban, illetve az átlag, ugye, ami nagyon fontos, hogy az előző félévi átlag, a súlyozott tanulmányi átlag a 3,8 felett legyen. Az ilyen hallgatóknak várja a kérelmét a tanulmányi ösztöndíj megállapítása iránt a képviselőtestület. Jelenleg ezt most 2023. február 10. napjáig lehet benyújtani. A rendelet többféle kategóriát jelölt meg. Attól függően részesíti a képviselőtestület ösztöndíjban a hallgatót, hogy alapképzésben vagy mester, illetve osztatlan képzésen tanul-e. Alapképzésben is két kategóriát különböztet meg, 3,8-as átlag felett 4,4-es átlagig 10 ezer forintot, és 4,41-os átlag felett 15 ezer forintban részesíti a hallgatót egy hónapban a képviselőtestület a rendelet szerint. Mesterképzésen és osztatlan képzésben pedig, ha jól emlékszem, akkor 3,8 és 4,4-es átlag felett 15 ezer forint per hó ösztöndíjban részesíti, 4,41-os átlag felett pedig 20 ezer forint per hó. A jelentkezéseket a Városházán, a szociális irodán lehet leadni. Ez nem egy szociális jellegű juttatás, de itt a szociális irodán tudnak jelentkezni a hallgatók az ösztöndíj leadásával, vagy a postacímre való beküldéssel. A tavalyi év egy nagyon sikeres év volt, 20 és 30 közötti pályázó nyújtotta be az érvényes pályázatát, és mindenki ösztöndíjban részesült. A pályázathoz szükséges fedezetet a képviselőtestület már a decemberi ülésén biztosította. Idén 4 millió forintot különítettek el arra, hogy ezt kioszthassák a jól tanuló bátaszéki egyetemisták és főiskolások között. A fiatalok mindig résen vannak, hogy hol lehetne egy kis, nem is tudom, egy kis rezsikiegészítéshez hozzájutni, meg ugye jelenlegi gazdasági helyzetben ez nekik is nagyon fontos. Úgy látom, hogy ők is próbálják a szüleiket egy kicsit tehermentesíteni, és azért ez mind hozzájárul ahhoz, hogy tudják folytatni a tanulmányaikat, és azokon a helyeken tudják folytatni, ami a szívükhöz a legközelebb áll. A jelentkezéseket tehát február 10-ig adhatják be az ösztöndíjra pályázó tanulók, a polgármesteri hivatal szociális irodáján, vagy postai úton is eljuttathatják kérelmüket az intézménybe. Jelentős gondok tapasztalhatóak bátaszék közvilágításában. A korábban megkötött szolgáltatói szerződés 2020-ban lejárt, azóta folyamatosan történik a nagyszámban meghibásodó világítótestek cseréje. Ám az anyagi lehetőségek nem teszik lehetővé, hogy ez a szükséges ütemben történjen. Az elmúlt időszakban több lakossági bejelentés érkezett arról, hogy bátaszék területén a közvilágítás nem megfelelő. Vannak utcák, ahol nem világítanak a köztéri lámpák, vagy az időjárás függvényében működnek csak. Úgy látjuk, hogy tényleg tiszta vizet kéne önteni a pohárba, hogy mi is okozza bátaszéken a közvilágítás jelenlegi állapotát, vagy hogyan alakulott ki ez a helyzet. Ugye 2014-ben nyert a város egy közvilágítás korszerűsítés, egy Európai Uniós forrás, és akkor történt meg a teljes rendszer átépítése, és akkor a régi nátriumos lámpák lecserélése kerültek ledes világításra. Már akkor tapasztalható volt, hogy szem számára más fényviszonyokat biztosítanak ezek a lámpatestek, de a szakemberek állítása szerint ugyanazt a fényerőt biztosították, mint a korábbi lámpatestek. Hozzá kell tenni, hogy energiafelhasználás szempontjából sokkal hatékonyabbak
voltak. Sikerült nagyjából 50%-os költségmegtakarítást elérni ezzel a korszerűsítéssel. A pályázatból adódóan 5 évig ez a rendszer, ez nem lehetett hozzányúlni, nem lehetett a lámpatesteket sűríteni, nem lehetett kicserélni adott esetben nagyobb teljesítményű lámpatestekre. A pályázat 2020-ban lejárt, és akkor, mondja Bozsolik Róbert, mint egy varázsütésre tömegével kezdtek tönkre menni a felszerelt világítótestek. Ekkor kezdte meg a város gyakorlatilag a lámpatesteknek a cseréjét. Évente mintegy 5 millió forintot fordítottunk eddig lámpatestek cseréjére. Ez nagyjából 50-55 darab lámpatest cseréjét eredményezhette költségvetési évenként. Hozzá kell tenni, hogy közel 800 darab lámpatest működik a város területén. Tehát mire eljutunk majd a teljes hálózatnak a cseréjére, az egy több éves folyamat lesz. A rendszer úgy működik, hogy évente két alkalommal van lehetőség nagyobb számban cserélni, mert az üzemben tartó csak így vállalja a korszerűsítést, ugyanis nehéz a lámpatestek beszerzése is. Szelesek időszakokban a város bizonyos szakaszai teljes egészében megszűnik a közvilágításnak a működése, ezt már több alkalommal jeleztük az EON felé. A héten egy újabb levélben fogjuk felkérni az EON munkatársait, hogy teljes átfogó felülvizsgálatot végezzenek a bátaszéki közvilágítási rendszeren, és ezeket az üzemszerű hibákat igyekezzenek minél gyorsabban orvosolni, mert vannak időszakok, amikor napokig bizonyos utcák, Kölcsey utca, Szent György utca, Budai utcának egy bizonyos szakasza közvilágítás nélkül maradnak, és amennyiben nem érkezik lakossági bejelentés erről az oldalról, nem is érzékelik a hibákat, tehát gyakorlatilag addig nem is történik a rendszeren semmifajta javítás. Ezekben próbálunk előrelépni, hát kérjük a lakosság türelmét, ez varázsütés nem fog megtörténni, ez egy hosszú, több éves folyamat lesz. Minitel rádiummal változott néhány órára a bátaszéki Petőfi Sándor Művelődési Központ. Kígyókkal, pókokkal és egyéb egzotikus állatokkal ismerkedhettek a látogatók, sőt, többségüket kézbe is vehették. Ő Dajana Tarajos ül. 8 éves és kicsikora óta utazik a kiállítással. A gondozója azt mondja, olyanná vált, mint egy kutya. Ha szólítják és éppen nincs makacskodó kedve, szívesen előbújik és hallgat a nevére. Rajta kívül szó szerint kígyót békát hordtak össze a kiállítók a bátaszéki művelődési házba. Itt nem volt igaz, hogy minden a szemnek, semmi a kéznek, hiszen többen kísérletet tettek arra, milyen érzés test közelből találkozni egy ilyen lénnyel. Amikor így mászott fel a kezem. Melyik ez? Igen. Milyen érzés? Jó. Az, hogy nem félsz? Fogtam kaméraomat. Ennyi. Kígyót nem mertem már megfogni. Mert volt egy rossz álmom. Láttam már nagyon sok minden, de nekem mindegyik ilyen állat tetszik. Lesz olyan, amit haza akartok majd vinni? Én tudnék hazavinni több mindent is innen, csak nem engedi a feleségem. Albertet a kaméleont nem nagyon zavarta, hogy kézről kézre jár. Egykedvűen tűrte a látogató kíváncsiságát, és valami kevés érdekelte az is, hogy szereplője lett egy televíziós magazin műsornak. Nálunk nem csak nézegetni lehet az állatokat, hanem pont, hogy test közelből megismerni, leírások vannak, rovarok vannak, hüllők, kisállatok, sokféle állatkánk van. Így van, sokféle lehet. A simogató nagyon szeretik azt is a gyerekek, nyuszi, tengeri malac, kivehetik. Úgy szokott lenni, igen, mindig a szülő a gyereket tuszkolja előre, a kígyó fotózásnál éppen, utána talán a szülő, de vagy nem mindig. Gyerekkorom óta ennek a megszállottja vagyok, folyamatosan bővítem az állományomat. Ahogy látok egy olyan hüllőt vagy állatkát, ami érdekes és megtetszik számomra, én egyből beleszeretek, megvásárolom.
Arra kérdésre, hogy nem veszélyes-e egy óriás kígyóval vagy egy nagy pókkal foglalkozni, Németh Arnold azt mondja, szigorú előírások között kell tartani ezeket az állatokat, megfelelő tartási és szállítási eszközök között, és persze csak azokat adják kézbe, ami nem okozhat minimális sérülést sem. És persze az állatvédőknek is igazuk van abban, hogy a saját élőhelyükön van igazi otthonuk, nem egy teráriumban. De a mérleg másik nyelve meg az, hogy ezen a rögtönzött bemutatón kívül számos kisgyereknek nem lesz alkalma arra, hogy más módon találkozzon ezekkel az állatokkal. Köszönöm mai figyelmüket, viszontlátásra!